So, have you ever ridden this before? Ready. I do. This is the world's fastest slingshot, second tallest. Yes. You're going to do a little over 100 miles an hour in less than 3 seconds, and a height of 394 feet, so you're going to go pretty high, pretty fast. Tehát 2 másodperc alatt fölmegy 100-ra és 2:30-ra. Keep your head back and hands on the rails for me, alright? Tehát hátrafejed és Okay, kapsz, right. hogy... Here we go. Hú! Én hadd szóljam. All clear. All clear. Peace! Azt a kurva! Hú, bassz meg! Na mondd, hogy nem éltem meg! Hát ez kurva jó! És akkor... Feljel lefelé milyen szép már Daytona! Bassz meg! Hát ez világi! Ez az élet, apukám, ez az élet. Adj egy ötöst. Azt a... Hát ez kurva Milyen jó magason volt. vagyunk? 110 méter. Miért húzott? Azt a volt élet. Hát ez nagyon jó volt. Az kemény. Az kemény. De szép. Ebből mehetne még egy kör. Baszki. Hány másodperc volt te? Azt sem tudom, de azt a... Hát adrenalin azt hiszem 2 vagy 3 másodperc alatt fenn voltunk 100-on. 100 méteren. Bazd meg. Hát azt hallod, ez kurva jó volt, próbáljátok ki! How's that? Good? Very good, Very cool. very good. Very good. Alright guys, kick your legs up. Yep.